Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Mobilaron YouTube csatornáján. Ez egy malacpersely epizód lesz, ami azt jelenti, hogy a OneSport volt olyan drága, és ide küldte ezt a biciklit annak érdekében, hogy be tudjuk mutatni videóban, amit most meg is tennék. Azért mondtam igent erre a OneSportos dologra, mert ez az első olyan kínai bicikli, ami nálunk jár, és már nyomatékszenzoros, nem pedig pedálszenzoros, és mielőtt itt tényleg elkezdjük szétszincálni, hogy mire jó az a bringa, meg úgy kb. Mik a specifikációi, ez a nyomatékszenzor dolog, ez egy nagyon fontos változás az eddig általunk próbált kínai pedálszenzoros biciklikhez képest, mert az a különbség, hogy a nyomatékszenzoros bringánál itt a két pedál között a tengelyben van egy érzékelő, ami azt érzékeli, hogy mennyire erősen tapossuk a biciklit. A korábbi pedálszenzoros megoldásoknál szintén volt egy érzékelő, de az csak azt érzékelte, hogy tapossuk-e vagy nem, tehát ez egy roppant bináris történet volt. Na most, ha a nyomatékszenzor ad adatokat a rendszernek a tekintetben, hogy mennyire erősen pedáloz az illető, aki éppen használja a biciklit, akkor a hátsó agymotor, ami ebben a bringában is van, az hát kb. Ugyanannyit tesz bele, mint amennyire erősen tekerjük, vagy teperjük a pedált, vagyis egy ilyen állandóan változó, folyamatos és dadogásmentes rásegítést kapunk, ami azért jó, mert sokkal komfortosabb, sokkal smooth-abb, sokkal kellemesebb utazási élményt tesz lehetővé ez a fajta meghajtás, viszont nyilván ez egy drágább dolog, tehát azért nem volt eddig nyomatékszenzoros kínai bicikli, mert a kínai gyártóknak az volt a céljuk, hogy minden olcsóban adjanak elektromos rásegítésű bringát, és ott a pedálszenzor az egy egyszerű történet volt. Na most ezt én mondhatom itt, hogy ez mennyivel jobb, meg mennyivel kellemesebb, meg mennyivel frankóbb használni, de igazából ezt ki kell próbálni, tehát hogy aki eddig csak pedálszenzoros biciklit használt, és ráül egy nyomatékszenzoros gépre, az egyből fog érezni a különbséget, és azt fogja mondani, hogy miért nem az összes ilyen, miért nem ilyet használtam eddig. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy upgrade. Na most ugye az a helyzet, hogy, mint említettem, ez egy drágább megoldás, hiszen itt azért több szenzor kell bele, meg egy jobb vezérlés is, és éppen ezért ugye a kínaiak eddig nem nagyon mertek belemenni ebbe a drága vonalba, mert ugye attól tartottak, hogy ugye elveszítik az árlényüket. Ugye a OneSportról azt kell tudni, hogy ők egy olyan gyártó, akik már tök régóta gyártanak bicikliket, csak saját néven eddig nem voltak a piacon. Ugye akik követték a csatornát, látták, hogy volt korábban egy ilyen összecsukható OneSport bringa is, ami így a legolcsóbb kategóriából volt, és ez most gyakorlatilag az egyik legfrissebb modelljük, ami ugye már nyomatékszenzoros, és azért nyilván árban is egy magasabb kategóriát képvisel. A hivatalos ára, a teli ára az 1400 euró, ami azért nem kevés pénz, viszont ugye van mindenféle discount, meg kuponkód, meg akármi, amik itt vannak a videó alján, hogyha érdekel, akkor nézd meg, de az a lényeg, hogy van olyan kuponkód, amivel 300 eurót le lehet csapni az árából, és így 1100 euró lesz a végeredmény, és ebben benne van a szállítás, mit tudom én, meg áfát se kell ráfizetni, hiszen európai raktárba küldik. 1100 euróért viszont igazából nem szignifikánsan drágább, mint a hasonló kialakítású, méretű, képességű pedálszenzoros biciklik, mert azok olyan 800-900 euróba szoktak kerülni. Na, azon kívül, hogy nyomatékszenzoros, azért van egy-két dolog, amit el kell róla mondjunk. Egyrészt ugye ez 27,5 inches kerekeken guruló, alapvetően városi bicikli, van benne egy jókora 18,6 amperórás akkumulátor, és a hátsó agymotor az 250 wattos teljesítményű, és 40 Nm a nyomatéka, ami viszont azt mondhatjuk, hogy relatíva az alsó kategóriába tartozik, tehát ez nem egy kifejezetten erős elektromos bicikli, mert egyszerűen 250 wattnál hát nagyon sokan többet kínálnak, 300-350 watt ugye az, ami még belefér a kerékpár kategóriába, és hát ugye nyilván vannak ennél jóval durvább bringák is, nekünk is van most itt egy másik tesztbiciklink, ami hát 2x750 watt, ez egy teljesen más liga. Ez nem akar versenykerékpár lenni, ez nem arra van, hogy te atommeredek hegyeket másszál meg vele, meg hogy terepezzél. Ez egy komfortos, kellemes, kordában tartható, könnyen használható városi kerékpár, amire ugye azzal is ráisítettek, hogy nincsen középső merevítése a váznak, hanem ugye ez egy ilyen szoknyában is használható valami, és egyébként pedig főleg a komfortra utaznak minden szempontból. Na most az akkumulátor, meg a 250 wattos teljesítmény együttese is már predesztinálja azt, hogy lesz itt rendes hatótávunk, de attól, hogy nyomatékszenzoros, van még egy előnye, méghozzá az, hogy a nyomatékszenzor miatt nem megy állandóan maximális erővel a hátsó agymotor, hanem ugye ez egy ilyen változó intenzitású erőt ad neked le, amitől viszont jóval takarékosabban bánik az akkumulátorral, és hát az a helyzet, hogy most már elég sokat mentünk vele, és nem nagyon akarom merülni, de hogy nagyjából úgy satszoljuk, hogy a gyártó azt mondja, hogy 120 km-es hatótáv van rásegítéssel, mi azt mondjuk, hogy ez inkább ilyen 80-90, de még az is teljesen oké. Na, menjünk tovább, de nézzük meg most a bringát közelebbről. Szóval, ugye itt van a
kerékpárunk. Hát következő a szituáció. Nem tettem fel mindent, amit adnak hozzá, mert adnak hozzá egy csomó extrát. Például ugye a csengőt nem raktam még föl, pedig csengő is volt a dobozba, meg adnak egy telefon tartót is, ami ilyen vízhatlan cipzáros tartó, és ahhoz pedig itt van egy USB-A-s kis bigyóka, hogy a töltés is meg tudjuk neki adni. Ezzel a gombbal pedig életre tudjuk kelteni a kerékpárt, és akkor bekapcsol ez a kijelző, és azt lehet látni, szerintem látszik is elég jól ezen a videón, hogy ez egy kifejezetten jó kijelző. Ugye, ha nyomkodom a gombot itt, akkor lehet látni, hogy változik a kiírás, éppen mutatja azt, hogy mi a helyzet, és egyébként mutatja a sebességet, és ennyi, ami azért szomorú, mert most megint kikapcsolom, és újra bekapcsolom, fogjátok látni, hogy a kijelző egyébként számos egyebet ki tudna írni, csak egyszerűen a szoftver még nincsen kész hozzá, vagy nem használja ki ennek a kijelzőnek az összes képességét. Illetőleg ugye itt ez a kis bigyó, amivel állítom a rásegítés mértékét, és ki tudom kapcsolni a kapcsolni a bringát, ez kapott megvilágítást, ez most nem biztos, hogy látszik, de hogy a sötétben így dereng, ami tök kedves kis gesztus. Ugye a fölfele gombbal tudok változtatni ugye a rásegítés mértékén, ami lehet nulla is, és ennek van jelentősége, majd mindjárt elmondom. Illetőleg, hogyha hosszan nyomom a fölfele gombot, akkor bekapcsol a lámpa, ami itt található, és egész jó fényereje van, és van neki egy párja itt hátul, és ha már így hátra jöttünk, akkor tekintsük meg a rétegelt laminált lemez csomagtartót, ami maximum 25 kg-os teherbírású. Az összes képen, amit előzetesen láttam erről a bringáról, ez nem volt rajta, ez a lap, úgyhogy ezt egy ilyen grátisnak fogom föl. Illetve, ha már a teherbírásról volt szó, mint 25 kg, az egész bringára egyébként 100 kg-ot adnak meg, ami valamivel kevesebb, mint amit átlagosan szoktak adni, mert a 120 a standard, és a 150 az már durvának számít, ez viszont csak 100, aminek szerintem nem az az oka, hogy ez ne bírná ki a 120 kilós usert, hanem inkább az, hogy a 250 wattos agymotor, ami itt hátul van, az 120 kg-os terhelés mellett már valószínűleg egy kicsit gyengének érződik. Na, van nekünk még itt egy váltókarunk, aminek ugye a működtetésé, vagy ez működteti a hátsó Shimano Sistruni TZ váltót, egy 7 sebességes váltó. Igazán nagy jelentőség egyébként nincsen, hogyha sík terepen mozgunk, de hogyha hegyesebb terepre megyünk, akkor már lesz értelme. Van egy első teleszkópon nem állítható, nem is csillapít túl sokat, de azért valami. Van egy állítható ülés, ami meglehetősen széles és ilyen puha, ami hát így komfortosítja az első pár métereken, de úgy 15 km után már nem az ideális. És körülbelül ennyi, hátsó lámpa, az ugye adott, illetve mindenki el kell mondjak, hogy ez egy hidraulikus tárcsafék, aminek elég jó a fogáspontja, és relatív jól is fog, szóval, hogy ezzel nincsen gond. Valamint itt van még egy trükk, én már fölraktam azt a mellékelt gázkart, amit adtak hozzá, ugye ez nem gyári, hanem ugye csomagolják hozzá, és ugye össze tudod kötni itt a zsinórba valahol, és akkor ugye, ha nullásra állítod itt a rásegítésnek a szintjét, akkor működik a gázkar, és tudsz úgy is haladni a bringával, hogy nem tekered egyáltalán. Na most elvileg ugye 25 km-ből lett volna maximálva a biciklinek a maximális sebessége, de hát be kell menni a szervizmenübe, ami a két gomb egyszerre történő megnyomásával egy pillanat műve, és akkor itt szépen át lehet állítani a végsebességet, és hogyha csak simán húzom a kart, akkor 30 km/h-ig tudsz felgyorsulni a bringa, így viszont a hatótávunk is hát inkább ilyen 40-50-60 km-re csökken le. Na, nyilván az a kérdés, hogy milyen mele venni, és elég sokat mentünk vele mindenfelé. A következő van, ez egy városi bringa. Városban marha jó. Tényleg tök komfortos, élmény vele közlekedni, kezelhető, kordában tartható, kiszámítható, ez egy normális elektromos bicikli. Viszont a 250 wattos motor és a 40 Nm-es nyomaték az elkezd kevésnek tűnni akkor, hogyha komolyabb emelkedőkhöz érsz. Egy Margit-hídon simán átvész vele, a Libegőig el tudsz karistani az Ulgeti úton, egy csomó ilyen enyhébb, hosszabb emelkedőt gond nélkül letolsz vele, ezzel semmi gond nincsen, de aztán ugye, hogyha ténylegesen hegyesebb környékekre érsz, és mondjuk át akarsz kelni a Rózsadombon, vagy fel akarsz menni a Jánoshegyi kilátóhoz, és ugye most direkt csak ilyen budapesti példákat mondok, de hát lehetne bármi, akkor van az a meredekség, amikor már azt érzed, hogy te legalább annyit teszel bele, mint ő, és lesz egy pont, amikor azt fogod érezni,
hogy te sokkal többet teszed bele, mint ő, és lesz egy olyan pont, amikor azt fogod érezni, hogy igazából ő csak annyit tesz bele, hogy az a többlet-súly, ami ennek a kerékpárnak a tömegéből fakad, az följusson ugyanakkor a izommunkával, mint hogyha ez egy légies kerékpár lenne. Szóval nagyon dombos, nagyon hegyes, völgyes vidékekre nem tudom ajánlani, mert ez egy 28 kg tömegű bicikli, ez egy nehéz gép, szóval egy bizonyos meredekségnél, erősebb emelkedőknél egyszerűen kevés az elektromotor, meg az elektromos teljesítmény, hogy ki tud magából préselni. Szóval a helyzet az, hogy városban ez marhára vállalható és abszolút jól működik, hosszú hatótávval, kellemes használattal, úgyhogy tényleg egy nagyon kis barátságos bicikli, meg szerintem ebbe a fehér színbe, meg ezzel a kialakítással már bájos is, függetlenül attól, hogy tényleg elég nagy, de hogyha te ilyen nagyon dombos vidékeken laksz, akkor ez nem a te bringád, mert nem fog annyit segíteni, mint amennyit szeretnél. Szóval, csinálunk egy összegzést, hát az a helyzet, hogy 1100 euróért ez egy nagyon korrekt ár, mert nem nagyon találsz mást a piacon, ami ilyen árfekvésű és nyomatékszenzoros, nem pedig pedálszenzoros. Plusz vannak rajta hidraulikus tárcsafékek, az összes tartozékot adják hozzá, a macskaszemeket is, amiket még nem raktam föl, meg az első-hátsó lámpát, meg egy tök jó kijelzőt, egy 7-sebességes simanóváltót. Szóval tényleg ez egy korrekt ajánlat ennyi pénzért, de azt kell látatok, hogy talán pontot spóroltak, ahol ugye kellett volna még egy kis plusz beletenni annak érdekében, hogy te bárhol fel tudjál menni, mert a 250 wattos motornak az ereje az bizonyos szituációkban nem lesz elég. Olyankor is megküzdesz vele, én is hazamentem valahova francba föl, de hát jobban megizzadtam vele, mint egy pedálszenzoros, de jóval erősebb géppel. Ugyanakkor viszont, amikor meg nem hazafelé kellett mennem, hanem csak karistoltam arra a környéken, akkor azt éreztem, hogy ez egy roppant komfortos bicikli, és szívesen használom a mindennapokban is, csak a mindennapoknak általában az a vége, hogy az ember hazamegy, és miután én magasan lakom, ezért hát ott valószínűleg nem lenne olyan nagy kedvem minden este hazatekerni ezzel a sárnehéz biciklivel, de én ugye egy eset vagyok a sokból, lehet, hogy másnak pont olyan az életkörülménye, hogy egy pont alkalmas biciklit tud neki kínálni a Vansport ezzel az OT05-össel. Na, röviden és többen ez a bringáról a lényeg. Nekem ez egy kellemes meglepetés volt. Egyrészt, hogy egy olyan cég küldte el, akit eddig nem ismertünk, és mégis egy tök kiforrott dolog. Viszont van egy-két problémásabb történet is ebben a sztoriban, mert mint hardware, mint gyártás, mint kerékpár, frankó. De amikor az van, hogy a szoftverről beszélünk, akkor azok azért vannak nehézségek. Ugye ebben van Bluetooth ebbe a bringába, itt villog a kijelzőn folyamatosan a Bluetooth ikon, ez egészen addig villog, még össze párosított telefonnal. Na most ez nekem minden harmadik nekifutásra sikerült, és akkor ugye megtörténik a párosítás, halleluja, és azt gondolnád, hogy akkor te majd 100 000 dolgot beálltasz ezen a Bluetooth kapcsolaton keresztül, de egyrészt maga az alkalmazás is hát nagyon-nagyon fapados, és láthatóan nem volt bele elég energia, hogy minden telefon kijelző felbontásához legyen optimalizálva, és hogy normálisan nézzenek ki rajta a menüpontok, meg nem is nagyon lehet benne állítani semmit, szóval hogy azzal még nagyon sok munka lesz, hogy azt kordába tartsák, mert jelen állapotában az a Bluetooth kapcsolat, amit adnak hozzá, ez igazából semmire, tényleg semmire nem jó. Szóval ez mindenképpen egy hibapont a kerékpár kapcsán, de úgy egyébként oké. Amit még hibapontként rónék föl, az az összeszerelési útmutató, ami egészen szörnyű színvonalú. Ugye van belőle, hál' Istennek a weben egy PDF-es verzió, ahol normálisan látod a képeket, amiket rajzoltak, de sajnos nagyon távol áll egy IKEA színttől, mert hát ilyen baladai homály övezi bizonyos lépéseket, hogy az összerakás folyamatát hogy kell megoldjad. Egyszer csak rajta van az alkatrész, ami eddig nem volt, és azt tudtad, hogy ők hogy tették föl. Szóval, hogy ez egyrészt kellemetlen, másrészt nagyon rossz a nyomtatás minősége. Harmadrészt roppant szűkszavú az útmutató, egy mukkot nem szól a Bluetoothról, egy mukkot nem szól arról, hogy kell felrakni az extra gázkart, azt sem mondják el, hogy a nullásra kell állítsad a rásegítés mértékét, hogy extra gázkarral tudjál haladni. Szóval nagyon-nagyon gyenge a manuál, és éppen ezért hát az a helyzet, hogy egy jó 2 órát szívtam azzal, hogy ezt összerakjam ezt a kerékpárt. Nem csak azért, mert hogy nekem kell kitalálnom, hogy mit hova, mert hogy nem volt egyértelmű az útmutató, hanem azért is, mert vannak bizonyos részek vagy tartozékok, de csomagtartót fölrakni, az egy kényszenvedés volt, mert feszegetni kellett össze-vissza, és igen komoly izomerő kellett, hogy odahúzzam, ahol a csavarhely van. Szóval, hogy volt vele rengeteg gondom ilyen szempontból, de miután összeállt és elkezdtem használni, azt mondtam, hogy lehet, hogy megért a szenvedést, de azért látszik az, hogy a Vansport
másoknak eddig biztos rengeteg bringát gyártott, és azok tök szuperul működnek, saját maguknak is le tudják gyártani a biciklit, de abban még nincsen tapasztalatuk, hogy kell ezt úgy csomagolni, úgy tálalni, úgy az ügyfél birtokába juttatni, hogy minden aspektusával meg lehessen elégedve. Szóval erre mindenképpen érdemes felkészülni, de ha ezeken túljutsz, ezeken a kezdeti akadályokon, akkor utána lesz egy kellemesen használható, jópofa városi kerékpárod, ami nem is volt túlságosan drága ahhoz képest, amit tud. Na, ennyi fér bele a Malac Persely videóba. Szeretném elmondani mindenkinek, aki ezt végigszenvedte velem, hogy köszönöm. Illetve szeretném elmondani, hogy ez az első kerékpár, ami idejött ezen a tavaszon. Nem, ez már a második, de az első a nagyobb merítésből, mert hogy gyakorlatilag az történt, hogy 5 cég írt rám, hogy szeretne bringát küldeni, és az a szerencsénk, hogy ez az 5 bicikli, amiből 3 már egyébként itt van, ez az 5 bicikli, ez valamelyest mindegyik más, tehát hogy nem közvetlen versenytársai egymásnak, mert van, ami pedálszenzoros, van nyomatékszenzoros, középmotoros, agymotoros, kicsi, összecsukható, nagy, disznó, bazierős, tehát hogy sokféle bringát lehet összehasonlítani, árban is elég közel vannak egymáshoz, szóval hogyha túl vagyunk mind az 5-ön, és mind az 5 itt volt, és kipróbáltam, és mentem vele, és használtam, és összeraktam, akkor majd valószínűleg lesz egy ilyen összehasonlító videó a végén, ahol nem feltétlenül győztes akarunk hirdetni különböző kategóriákból, hanem inkább az lesz a cél, hogy elmondjuk, hogy kinek melyik lehet esetleg opció, és mik a különbségek köztük, és ezek miért fontosak ezek a különbségek. Na, mindenki másnak szeretném szintén még azt elmondani, hogy az, hogy ez az 5 bringa itt érkezik, az egy nagyon hosszas szervezési, kommunikációs harcocárénak az eredménye, és szerintem lesz majd egy külön kis videó arról, hogy hogyan lehet kommunikálni úgy ezekkel a különböző gyártók, különböző kínai embereivel, hogy mindenki boldog legyen, és a végén tényleg itt legyen 5 kerékpár, és azokat mind be tudjam mutatni nektek. Úgyhogy most viszont ezt lezárnám, ennyi felt bele a videóban. Nagyon szépen köszönöm, hogyha végignézted. Kuponkódot találsz a leírásban, hogyha úgy döntesz, hogy ez a bringa téged érdekel. Ha pedig még hasonló videókat szeretnél látni, akkor nyomd meg a szokásos gombokat, és akkor nem fogsz lemaradni a később érkező tartalmainkról sem. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!